Tagadhatatlan, hogy a 90-es években sajnos megjelent hazánkban a szervezett bűnözés kegyetlen és aljas világa, melytől abban az időben a vendéglátás sem volt mentes. Hát ilyen próbálkozás volt, igen, de hát ezek ilyen... Na jó, menjünk el rá erre, ha ez izgi. Nyissuk meg ezt a fájlt, mehet? Az a kérdés, hogy voltak-e, meg vannak-e védelmi pénzek, meg markos legények. Hát mert ugye ez az emberek fejében ott van. Tehát, hogy az éjszakai élet és a bűnözés az... Egy idő után jöttek konfliktusos vendégek, és akkor ezeknek a konfliktusoknak a kezelésére jól megtermett, klasszikus, kigyúrt srácok felajánlották a segítségüket. És akkor ez volt az a pont, amikor mérlegeltük, hogy szeretnénk-e segítséget kérni, vagy nem, és mi akkor úgy döntöttünk, hogy akkor ezt inkább hagyjuk. Talán a korvintetőn egy minimális éreztünk. Bár hál' Isten az már homályos egy kicsit, ott volt egy-két ilyen érdekes dolog, ahogy bejelentkeztek mindenféle kétes külsejű, meg hírű emberek, hogy ők szeretnék a portaszolgálatot adni. Ott volt egy-két ilyen vicces jelenet, hogy ilyen szakadt Mercedesek ott bőgették a motorjaikat a bejárat előtt, és akkor ijeszgették egymást a portások. Talán még valami ilyen is volt, hogy az egyik az így szólt haverjainak, hogy jöjjön oda ijeszgetni, akkor mi megijedünk, és akkor ő marad, és nem választunk egy céget, de közben azok így vérszemet kaptak, és akkor nem kamuból, hanem igazából elkezdték ijeszgetni azt, aki megkérte őket, hogy ijeszgesse őket, de mi megijedtünk. Régen léteztek ilyen védelmi pénzszerű dolgok, amiért ugye csak védelmet nem kaptál. Mi is ebbe próbáltunk új lapot nyitni, és ha már fizettünk valami, legalább legyen védelem, és a Golden Years, a korai 2000-es évek arról szólt, hogy rendőröket próbáltunk. Amíg nem voltak szolgálatban, azt mondtuk, hogy akkor inkább itt töltsétek el az időt nálunk, és akkor ezért pénzt adunk. 5-6 évig ez így rendesen működött, így kerületszerte marha hatékonyan, mert ugye tök jó volt, ha Józsi be tudott szólni Bélának, hogy te itt gond van, és akkor mindig jött hirtelen sokkal gyorsabban, mint a 112-t hívtad volna. Az eszbalkános érának a végét azt közelről láttam, az is még vadnyugat volt ahhoz képest, ami most van. A markáns különbség az a 90-es évek és a 2000-es évek között van. Szokták kérdezni tőlem, hogy volt ez a maffiával, vagy hogy nem. Legtöbbször azt szoktam mondani egyébként, hogy nem is volt ilyen. Bár egyszer egy albán csapat megpróbált megszállni minket, de igazándiból azt is a kerületi jegyzőhelyettes küldte. Ma? Hát ez szó sincs ilyesmiről. Így elfogyott a levegő azokhoz az időkhöz képest, és az, hogy beül 100 megtermett, rosszarcú fickó egy helyre, és elüldözi a vendégeket, ilyenről van nem hallani. Az egymás után nyíló romkocsmák felejthetetlen élményeket adtak nekünk. Világmegváltó beszélgetéseket, bulizást, és szabadon adtak teret a minket megszólító művészek megnyilvánulásainak. Underground, alternatív, mainstream, a lényeg a nyitottság volt. Nagyszerű látni, hogy Budapest fiataljai generációról generációra mindig megteremtik maguknak azokat a helyeket, ahol közösségben, korlátok nélkül tudják kifejezni magukat. Meg tudják osztani egymással gondolataikat. A romkocsma az nem csak pusztán egy olyan hely, ahol alkoholos italokat fogyasztanak emberek és beszélgetnek, hanem adott esetben kultúreseményeknek is helyet és teret ad. A kultúra minden szeglete és véglete jelen tud lenni. Az a típusú művészet, amit mi megálmodtunk, azt nem tudtuk egyből színházba vinni. Ez a típusú underground kultúra volt az, amelyik ezt szupportálta. Voltam már olyan könyvbemutatón, ahol megtörtént egy délutánon belül egy kulturális esemény és egy teljes lealjasodás este. Az open mic eseményeknek a túlnyomó többsége itt van ebben a negyedben. Performanszok, meg színházi előadások születtek, és aktívan, meg tevékenyen részt vettem a több előadás létrejöttébe. Olyan központok, ahol játszhatunk, jammelhetünk. Itt van 3 olyan hely is, ahol én játszottam, próbáltam. Az Eres-9 Színház, a Vallai Kerttel, a Spinoza és egy kicsivel arrébb a Tesla. Volt ilyen dalom, amit a 7. kerületben írtam. Mentem át a Rákóczi úton, és a Zebrán írtam meg a kamuflást. Lényegében ez a széna átvette még az átkosban létező kultúrházak szerepét, és ezek az olyan helyszínek, amik ugye nem dotáltak államilag, önkormányzatilag, és mégis rengeteg élményt, kultúrát
csepegtetnek a városlakóknak és a külföldieknek is. Olyan kultúrteret akartunk létrehozni, ami ugye saját hitünk szerint jó volt. Azt gondoltuk, hogy amit mi szeretünk, és ez volt egyébként szerintem végig is a Kuplung sikerének a lényege, hogy amit mi szeretünk és mi elbírtunk viselni, az arra azt gondoltuk, hogy az másnak is jó lehet. Van egy pince alattunk, ahol zenés táncos mulatságok voltak. Az elején nem is ismert DJ-k jöttek, hanem főleg így haverok pakolták a lemezeket, és nem is az volt a lényeg, hogy valami komoly zenei élményt adjunk, hanem tényleg csak az, hogyha már bedöntöttél 2-3 italt, és bugi van a lábadba, akkor le tudj menni és egy picit mozogni ott. És akkor ez így hajnalig tartott. Főleg cigányok, azok keddenként vagy hétfőnként, már nem tudom, játszottak a szilveszti Gypsy Folk Band. Nekünk a szabadságot jelentette, és a cigány folklór kultúrának a megjelenítési lehetőségeit. Rengeteget játszottam, de tényleg rendkívül sokat játszottam a romkocsmákban, és a romkocsmákból adódó egyéb más lehetőségeket, fesztiválokra kijutottunk innen különféle országokban, és ami még a legfontosabb, hogy a cigányság és a magyarságnak volt egy olyan kulturális tere, ahol teljesen egyértelműen bebizonyosodott az, hogy tudunk egymás mellett élni, hogy a kultúrák hatnak egymásra. Voltak jazzzenekarok, voltak barátaink rockzenekarral, voltak DJ-k, volt mindenki. Szóval nem volt ilyen műfajhoz kötve, hanem inkább arról szólt, hogy jó zene legyen. De hogy mi az a jó zene, azt nagyon nehéz ezt megfogalmaznom. Valahogy a hitelesség felől próbálom megközelíteni, valahogy hitelesnek kell lenni a zenének ahhoz, hogy én azt nem kell, hogy szeressem, de jónak ítéljem meg. Hogy is mondjam, hogy csak te rád vágyom. Azért ez teljesen más, amikor oda megy az ember csak egyszerűen azért, hogy így jön meg a barátaival beszélgessen, vagy elmegy valahova, ahol élő zenét kap, és akár ingyen. Nem nagyon van olyan hazai jegyzett zenész, aki ne fordult volna meg. Már is kész a ropogós röszti. Tényleg a világzenétől a jazzzen át, a népzene, a roma zene, és akkor ugyanígy nyilván a DJ szénának minden szegmense, a lakossági műfajt idézőjelbe hanyagolva próbálunk mindenféle műfajt befogadni, amik inkább rétegműfajok, tehát hogy ez a rendezőelv. Régi rajzfilmeket vetítettünk zenével, mármint a DJ-vel, olyan rajzfilmeket, amiknek nem fontos a hangjuk, tehát Kis Vakond, amiben nem nagyon szólalnak meg, Gusztáv, Lolka és Bolka. Összetett hely volt a Szabadozá, nagyon sokan csak a koncertekre emlékeznek, azok mondjuk teljes mesdjét felüleltek, tehát a kemény rocktól, a zajzenén keresztül, a punkig, az alternatív zenéig minden megtörtént nálunk. A Kuplungban a zenekaroknak olyan lehetőséget tudtunk adni, amit azóta sem tud senki. Gyerekkori barátommal beszéltük, hogy ő szombatonként jönne, ő DJ-zik, és mindig random meghív embereket. Ebből lett aztán a random szerda, illetve később a random trip. Nagyon sok zenekart éreztünk a magunkénak, de akiről így egyértelműen el lehet mondani, hogy a mi kutyánk kölyke tényleg nálunk nőttek föl, ez a Middle Mistred, Puma Danger, Top Calypso, From Palermo, és aztán utána egy podcastban meglepetten hallottam, hogy a Carson Coma is nálunk jöttek egyáltalán össze, nálunk játszottak talán először, hogy föléptek a Park színpadán. Ott szalad egy fal között, ott szalad egy fal között, ott szalad egy fal között. Hát arra nagyon büszke vagyok. Mindig arra vágytam egyébként, hogy ha az ember kikerül, vagy egy zenekar kikerül a Kuplungból valamikor, akkor neki a következő lépcső a park kell, hogy legyen. Jöttek barátok, meg ismerősök, és valaki hozott mindig CD-t, hogy figyelj, van egy ismerősöm, akik játszanak valamit, és hallgass meg, és amikor meghallgattam őket, akkor nagyon tetszett, és elhívtam őket. Nagyon szerettem ezt a fajta inkubátor jellegét a Kuplungnak. Nekem ez hiányzik a legjobban.
Gödör Klub egy befogadó hely. Egy városi agóra, nem határoztunk meg műfajt sem. Az volt a koncepció, hogy élő zenére épülő összművészeti helyszín. Nagyon fontos, hogy mi van a koncert előtt, közben és után. És a társművészeteknek a megjelenítése. Tehát egy élő zene, egy kortárs tánccal, egy performance-szal, az nagyon hatásos tud lenni. A világ leghosszabb koncertje. Ez jóval rövidebb volt, mint amikor mi úgy elkezdtük élvezni a próbát. És azt mondtam, hogy jó, akkor döntsük meg a Guinness rekordot, és 100-nál több produkció volt. Tehát, hogy ott zajlott az élet, megállás nélkül 48 órán keresztül váltott művészekkel. 12-14 órányi játék után eltűnt a doboson. Nem is találtuk meg, csak 2 nappal utána. Jó, hát kiderült, hogy alvajáró. Tehát az első 5 perces engedélyezett szünetbe elment pisilni, majd a mentők szedték föl itt a Deák téren az autók között a szaggatott vonalon sétált boldogan. Több irodalmi klubnak is helyet adtunk, voltak alternatív színházi előadások, felolvasóestek, képzőművészeti kiállításunk volt, kiállítás megnyitónk, bűvészestünk, tehát hogy szinte a kultúrának minden területét próbáltuk lefedni. Azt csináltuk javarészt, hogy minden ismerősünket felhívtuk, hogy jöjjenek el, nézzék meg, ha bármit látnak bele, akkor szívesen adunk teret minden olyan dolognak, ami több embert érdekelhet, vagy közösségi, vagy kulturális szinten hozzáadott értéket képvisel. Nekem nagyon fontos volt az, hogy jelen legyek a kulturális életben valamennyire, és jött ez a lehetőség, hogy csináljunk egy helyet, a Három Hollót. Nekem az az a helyszín, ahova az összes ellenkulturális dolgot, mindent, amit érdekesnek tartok, és ahova egyébként én is szívesen elmennék, és nem tudom befogadni mondjuk az élesztőbe, annak nagyon örülök, hogy ott a Három Hollóban jelen van. Tehát ez nekem egy kicsit ilyen identitás kérdés is, igen. Nagyon sok társulat, képzőművész keresett magának olyan helyet, ahol tud próbálni, alkotni, és itt ez tök jól meg tudott valósulni. Hello, sziasztok! Hello, Dash! Sziasztok! Szia, Levi! Hello! A slam poetry az a Kőlevesből indult, aztán a Mikába ment, aztán kinőtte a Mikát, akkor tovább ment a Kőleves. Sok mindennek volt a bölcsője. Tudom, hogy sok sajtóorgánum innen indult, tehát tudom, hogy itt tartott a megbeszéléseit Új Péter, itt búcsúzott el az Origo csapata, itt búcsúzott el az Index csapata, itt volt az első buli a Telex csapatának, szóval, hogy ezek ilyen, tehát erre nem lehet azt mondani, hogy ez azért, mert ez egy vendéglő, hanem ez azért, mert ez egy olyan közeg, hogy itt mi mindenkit befogadunk. Ma 2023-ban Buli negyednek hívjuk Erzsébetvárosnak azt a részét, amelyben a pesti zsidóság évszázados hagyományokat ápolva alakította ki a maga szubkultúráját, és ahol a holokauszt is pusztított. Sajnos a helyi romkocsmákat alapítók családjai sem mentesülhettek a borzalmaktól. Vajon hogyan viszonyulnak most ők a zsidóságukhoz? Mit gondolnak arról, hogy azok a házak, amelyekben a II. Világháború alatt a félelem és a szomorúság volt az úr, most a bulizásnak és a jókedvnek adnak helyet? Az a generáció, aki a mi szüleink, azok nagyon sokszor hiába jöttek régen vallásos családokból. Ugye az 50-es, 60-as években ez olyan öreges és régi dolognak tűnt. Valahogy így nekünk, a mi korosztályunknak van egy ilyen igénye, hogy egy kicsit zsidóbbak legyünk, mint a szüleink, úgyhogy így otthon családi körben van egy-két tradíció, amit tartunk. Csomó cikket írtak róla, a Spiegeltől, a New York Timeson át, a Washington Postig, a nem tudom micsoda, hogy itt van egy ilyen hely, ahol ilyen, nem tudom, ilyen baseball sapkás ilyen emberek valamilyen zsidó dolgot csinálnak, amiben belefér a imádkozás, amik valahogy így a pánkoncerttel össze van hozva, meg vetítés van, imakönyvhelyet, meg csomó olyan kísérletező dolog. Mindez egy helyen, ami egy kocsmaként üzemel, ami egyébként egy színház, meg free jazz is megy. Üdvözlöm Önöket, Vajda Róbert vagyok, a Budapesti Zsidó Színház igazgatója. Ki vagy? Nekem a sirályhoz több közöm van, mint a Sholem Alechenhez, mert nekem a sirály az életterem, a Lebensraum, ha úgy tetszik, nekem a gettó a Lebensraum. Valami történik Budapesten, volt gettó területén, ahol szörnyű dolgok történtek, a holokauszt alatt,
hirtelen ez így megfordul, és hogy fura, ilyen értelmezhetetlen ilyen kísérletezgetés történik, és ez mennyire nagyon érdekes. Én nem hiszem, hogy összerakták ezt a kettőt, vagy csak nagyon ritka eset, nagyon konkrét esetekben gondolom, hogy összerakták, hogy úristen, temető volt a Klauzál téren, mert az az egyetlen földterület, ahol lásni lehet itt a gettók területén, illetve most meg ez buli van. Európában biztosan a nagyobb városokban a buli negyed az mindig a török, arab, zsidó negyedekben van, ahol napközben nagyon sok kaftános urat és hosszú szoknyás hölgyet látsz. Megy a török, zsidó, arab élet, és akkor az úgy estére elcsendesedik, és akkor megindul a buli. És ugye itt is nagyjából ez van. Arra tök büszkék vagyunk, hogy itt a gettóban, ami rengeteg szenvedést látott, és ebben itt személyesen is érintettek vagyunk, újra élet van, és mosolygás van, és mozgás van. Izgalmas volt látni, hogy ez a kerület hogy telik meg élettel. Úgy gondolunk egyet, lemegyünk, és már ott vagyunk mindennek a sűrűjébe. Az éjszakai életbe úgy kerültem bele, hogy mindig dolgoztam benne. Színház, és általában ahhoz a helyhez kötődött az utána lévő bulizás is, vagy a sörözés, vagy lazítás, vagy egy koncert, ahol dolgoztunk. Konkrétan fórumnak tudnám ezt nevezni, tényleg minden értelemben. Ott gyűlt össze az a parti közönség, aki filmeket, klippeket forgatott, festett, alkotott, szövegeket írt. Ez a téltek. Citromot kértek? Várjatok egy kicsit. Halló! Nem hallom. Nem hallom. Mi fogyott el? Milyen kedzsek? Van. Akkor átviszem. Mindenki megkérdezte, hogy mit szólok a konkurenciához, meg ezt a szót is gyűlölöm. Tehát, hogy tökre örülök, hogy ebbe mindenki belerakott valamit, és hozzátett, és lett egy olyan szcéna, ami szuper. Nagyon szimpatikus gondolat volt, hogy ne úgy tekintsünk a szomszéd vendéglátósra, hogy dögöljön meg, hogy ő miért nyitott itt kocsmát a nyakamra, és ő a konkurenciám, és akkor üssük agyon, hanem szeressük egymást, és fogjunk össze, és egy csomó dologban össze is kellett. Minél több hely van egymáshoz közel, annál jobban megindul az átjárás, annál inkább megindul a minőségre törekvés, meg Isten a kooperáció, hogy ne ugyanaznap tartsunk death metal koncerteket adott esetben, mert ugye az megosztja a közönséget. Beleláttam a Szimplának a működésébe, meg a moráljába, meg beleláttam a Budapest Park egyébként, ami egy elképesztő gépezet. Amikor kívülről így csodálja az ember, akkor az, mennyi pénz van benne, és hogy megcsinálták. Amikor viszont látod azt, hogy milyen munka van benne, tehát hogy mi a szándék, ezt hogy rakják össze, milyen szervezeteket építenek és fejlesztenek, akkor hirtelen egy kicsit mindegy is, hogy mennyi pénz van benne. Szepe. Az a csávó, amit összecsinált már itt a városban, kegyetlen. Gondolt egyet, és csinált olyat, hogy összehívta a hatóságoktól az embereket, hogy figyelj, hatósági tréningnak. Leültette az ANTS-es nénit, vagy a nem tudom, mint a hatósági osztályról a Hangos bácsit, és leültette oda vendéglátósokat a környékére. A legtöbb szereplőt itt, akik itt vannak az elejétől kezdve, azokat baromira szeretem, meg elismerem azt, amit csináltak, legyen szó akár a Popovics Dávidról, akár az Áberről, akár a többiekről. Ezek valós barátságok egyébként. Mint minden munkahelyen könnyen barátja leszel annak, akivel együtt dolgozol. Így jöttek ilyen projektek a semmiből, hogy valaki megtudott valamilyen épületről, hogy kiadó, és akkor szerzett magának társakat. Ilyen volt például a Korvin tető, amit csináltunk a Szólás fiúkkal. Kitaláltuk, hogy hát valami újat kéne, kicsit uncsik ezek a romházak, és kitaláltuk, hogy egy tetőteraszt. Egyszer csak a Blahán megláttuk a Korvin áruházat, ahol gyerekkorunkban mentünk úttörősípér, meg mozgó lépcsőzni. Bekéreckedtünk, és nézegettük az ilyen nagyon szakadt raktárokat, és akkor volt egy rozsdás létra, ami a tetőre vezetett föl. És akkor kérdeztük a hölgyet, aki így vitt minket körbe, hogy hát fölmászhatunk-e. Hát, hogy inkább ne, de hát mindenképp föl szeretnénk menni, azt megnézni. Jó, csak le ne essetek, meg milyen ciki, nem tudom, és akkor fölmásztunk ezen a rozsdás létrán, és hát ott volt egy, nem tudom, egy 600 négyzetméteres lapos tető, ahonnan az egész város, sőt, mindent lehetett látni, rögtön beleszerettünk. Valahogy kiderült, hogy a Rozi és a Halász, akik a sarkot csinálták a Klauzán téren, ami egy kurva jó kocsma volt, mielőtt mi nyitottunk, mi is oda jártunk, hogy ők is
járkálnak ott a Corvinban. És kitaláltuk, hogy a sark meg a szóda csináljuk meg együtt a Corvin-tetőt. Az egy klub lett, az egy ilyen zenés szórakozó, ez a teljesen más műfaj, teljesen más típusú embereket vonz. Ipari lifttel lehetett fölmenni, ami nem egy hívó lift volt, tehát volt egy liftes fiú, kalapban és smokingban egy este 3700-szor föl és le közlekedett az 5. emelet meg a földszint között. Érdekes színfoltjai voltak. Már a megérkezéskor azt hiszem a helynek a vendégek számára. Azért azt észre kellett vennünk, hogy akik ilyen partikra járnak, azok nem okvetlenül azok az emberek, akik egy ilyen kocsmába lemennek és beszélgetnek. Fiatalabbak is voltak, teljesen más közeg volt, meglepően más, és én nagyon sok olyan dolgot láttam ott, amiről nem tudtam, hogy létezik, vagy hogy így létezik. Ott már így belementünk budapesti éjszakába, hogy nagy nevű DJ-k, ilyen Angliából, tehát sok külföldi fellépő, kurva nagy zenekarok, tehát a Kis Csillag, Péter Fugori. A legelső Corvin-tetős koncertünkön székre kellett állnom, hogy lásson a közönség. Irdatlan tömegen keresztül egyszerűen nem látták a színpadot. Elkezdtük azt érezni, hogy most már tényleg rockstárok vagyunk. Hát aztán, hogy a kis termekben mi történt koncert után, arról inkább ne beszéljünk. Nyitott a hajó, meg Gödör klub, meg nem tudom, szóval volt egy meg hát West Balkans, hogy volt egy-két jó klub, de ott szerintem azzal, hogy mi megtaláltuk a Corvin-tetőt, és azt megcsináltuk, azzal egy-két szintet így ugrott a budapesti underground éjszakai élet, meg klubfogalom. A szóda, szimpla, mumus, sark, négyszög. Szinte lehetetlen volt hajnalnál előbb kikerülni bűvkörükből. Közben észrevétlenül rohant az idő, a 2000-es évek vége felé haladtunk, és nyíltak az újabb és újabb helyek a negyedben és városszerte. Már csapoltam 3 sört, megisszuk, aztán majd valami lesz. Utána majd kitaláljuk akkor, hogy hol megyünk. Ennek azért nyilván van egy előképe, tehát hogyha visszatekintünk mondjuk 100 évre, akkor is világszínvonalú buli negyedként üzemelt, nyilván akkori nyilvános házaival, a játéktermeivel, a kaszinóival, az ilyen olyan klubéletet preferáló helységeivel. Nem tudom megmondani, hogy mikor volt az a pillanat, amikor valaki azt mondta, hogy ez itt a buli negyed. Arra egyébként kíváncsi is lennék, hogy ez mikortól buli negyed. Ami itt létezett, az spontán jött létre, azt senki nem erőltette. Nem volt mögötte semmilyen központi koncepció. Szerintem ez ma már nem jöhet létre sehol. Ez olyan, mint amikor együtt élsz a gyerekeddel, és nem látod, hogy nő. De jön egy nagynéni Amerikából, aki 3 éve nem látta, mekkorát nőtt ez a gyerek. Na hát ez a buli negyed is valahogy így észrevétlenül lett buli negyed. Az akkori urbánus városi értelmiségi fiatalság azért ezt így elég hamar megtalálta magának. És ez a turizmus és magyarok és nyár és tél szétválasztása, ez az utána következő éveknek volt a hozadéka. Na ez itt a New York Times 2007. decemberi száma. Megjelent egy cikk, főleg a buli negyedről, de nagyon büszkék voltunk, hogy a kőleves is szerepel benne. Ennek köszönhető, hogy elkezdtek özönleni hozzánk az amerikaiak. Ez a 2008-2009-es válság volt az első ilyen gyilkos szituáció, és ott az a klasszikus értelembe vett buli negyed ott teljesen megszűnt. Mert akkor kezdtek ezek a fapados repülőtársaságok és a külföldiek jönni Magyarországra, csős tőle, iszonyat mennyiségű emberrel. Beérik ez a sikeridézőbe világszerte, és most már egy ilyen turist spot, egy must-see spot vagyunk így a hidelátogatók mentális térképén. Nem véletlenül van oda ez az arándoklat, hogy Parlament Zsinagóga Szimpla. Berobbant
a turizmus, meg jött a Vizer, és egyszer csak a 7. kerület, the 7th District, hirtelen egy romkocsma világ lett. Ez a 10-11, ez már a magyar közönségnek ez a... Volt, aki azt mondta, hogy a háború óta nem volt ekkora népvándorlás itt az utcákon, mint a 7. kerületben egy hétvégén.